mert inkább fizetésből élnek, mint sem segélyből. A cigányság is tiszteli a törvényt, ezért teljes mértékben alárendelik magukat annak. Beszéde után a Vajda baráti jobbját a Jobbik helyi alapszervezetének képviselői és Rigán István is elfogadta. A cigányember igenis értékes ember, a muzsikáról, a munkáról szeret dolgozni. Jelenleg is dolgozunk, közel 400 ember. Az én kezem alatt is, hál' Istennek, azon fáradozom, minél több cigányember vegyen részt, dolgozzon. Higgyék el, itt születtünk Püspökladányba, itt is akarunk megöregedni. Mi nekünk is, Magyarország a hazánk, és itt akarunk lakni. Én ezt szerettem volna elmondani, értékelem az ön beszédét, és mi is gyűlöljük a verekedést, a lopást, a rablást, higgy el, és mi alávetjük magunkat a törvénynek. A Jobbik rendezvény résztvevőitől nagy tapsot kapott Macsaj Vajda. Ennyit szerettem volna. Köszönöm szépen! Majd Kovács András felszólalása után lehetőséget kaptak a jelenlévők, hogy kérdést tegyenek fel a Jobbik programjával kapcsolatban. Néhány felvetés érkezett is a lakosság